Folytatódik a havi egy mozinap a Váci Dunakanyar Színházban. Október 25-én délelőtt 11 órától kezdődnek a filmvetítések. Az első a sorban a Kiskedvencek elszabadulva címet viselő francia-amerikai animációs film, amely elsősorban a gyerekeknek szól. Ezt követi 13 órától egy amerikai filmdráma, a mágikus merész meseszép utazás, majd 15 órakor egyik csata a másik után az akcióvígjáték kedvelőinek, de magyar történelmi filmet is kínálnak este 18 órától az intézményben. Az 1242 a Nyugat kapujában a Muhi csata korába viszi vissza a közönséget. A vetítések sorában az utolsó leginkább a horror kedvelőinek szól, 20 órától a Démonok között utolsó rítusok című mozira válthatnak jegyet a műfaj kedvelői. A filmkínálatról a Váci Színház weboldalán tájékozódhatnak az érdeklődők.